Sziasztok! Én vagyok is, Pore! És Én Elből vagyok, hellóka! És mi vagyunk az Elből Team, igen, jó, hallottatok? Elből Team. És jó magasan vagyok, ha leugrok, szerintem meghalok. Au! Érted megyek, fiam! Ja, és most kezdtük ezt a Survivor mappot. Mint hát módban van. Ez a normális map. Hallottam, ne ássál! Te! Miért kell a kicsiket bántani? Szerzünk hús! Na akkor... Vágjál fát! Oké, hát egy fa van itt a környéken, szóval... Mindegy, majd menjünk még valahova keresni. Ja. Ja, és a nézők írják meg majd a kommentben, légy szíves, hogy hány videó legyen, és tetszik-e, vagy valami túl halk, vagy valami túl rossz, vagy valami... Igen, és subboljatok, please! Sub és like. Köszönjük! Oh yeah! Mi az? Már is van 6 fán. És egy szeplingünk. Menő lag. Hát, most dolgoztak ki ezt a pici XP! Yeah! Megeszem a 10 hús. Turáltabban nem tudsz enni, te. Úristen! Ott is van egy fa. Mert ez egy picit ezért nem laggos, hanem buggos. Dehogy nem laggos. Laggos még, ja. XD! Ez egy kapu a másik világra. Te is látod ezt a lyukat? Itt, gyere! Hol vagy? Várjál. Ezt a lyukat itt látod? Ez jó ez a hely, itt egy ilyen kis kapucska. Akkor te nem látod. Nekem akkora ilyen kidolgozási hiba van, hogy ilyen lyuk van ott, és látom az alagutakat. És az nem szép dolog, ha valaki csal. Hát igen, erről. Nem így vagyok csaló. Aztán... kol! Az első pici szenünk. Nem tudom, laggolok. Hát most én is. Egy picikét. Szürdik a tehenekre. Ja, és ha tudnak a nézők valami olyan ilyen módot 1.1-re, vagy igen, 1.1-re, amitől nem laggolunk, mondjuk, akkor vagy azt... ajánlhatnak egy módot, és akkor Bemutatjuk, igen. Vagy majd lehet, hogy mi is fogunk készíteni olyan mód bemutató. epizódot. Igen, ilyen mód bemutatót. Vagy multin, vagy single. Igen. Multin az egy kicsit nehezebb lesz, mert mi sajnos bukita indítjuk a szervert. Igen. De azért néha átváltjuk majd Minecraft szerverre. És akkor... Igen. Hol vagy? Akkor én is vágok fát. Jó. Látom, ott vagy. Ja. Szenet bányászok. Aztán még lakhatunk is itt egy pici darabig ilyen túlélő. Utána meg szépen elérdegélünk, beszerzünk pár nyersanyagot. Igen. Aztán mindent csináljuk. Aztán pedig. Nem tudok ki. Jaj. Mindjárt esteledik. Aha, már én is láttam, azért sötétedik. Persze, már jó sokáig hülyültünk, amíg előbb elkezdtünk. Ja. Ugrándozás. Verekedés. Tudják a nézők szerintem, miről beszélek. Bár aki játszott már a barátjával. Azt tudja, hogy verekedés nélkül nem, Ja.
Amúgy egy picit fura a hangod. Spore. Igen, fáj a torkom, hagyj békén. Bocsássál meg. És itt lehet a pici kis házunk egy nagyon pici időre. A nagyon pici házunk egy nagyon pici időre. És majd lesz egy nagy házunk nagyon nagy időre. És kb. Ekkora lesz. Írni. Szerintem most nem leszünk éhes. Azaz, ütöm a tehenecskét, de nem történt semmi. Látom, kivilágítottad a Igen, tehetem. Nem is találtam el. Na. Jaj. És esetleg a nézők néznek ilyen más ilyen sorozatot, mondjuk nem tőlünk éppen, akkor és megkérnék azt a bizonyos emberkét, aki készíti a sorozatot, hogy mi a neve? Mindjárt eszembe jut. Reklámozza és megtenné, azt megköszönnénk. És akár még egy pár epizódba, vagy Be is, nem tudom, be is rakhatjuk. Igen. Na. Kész a miniatúr, jó kis gagyi házunk. Ez a crafting Csináljál furnace. Aha, fogok. Annyi hús fogok hozni. Oké. Szóval tépézek hozzád. Hát, itt vagy egy másodperc, azért ne szabálytalankodjunk. Remélem hallottad. Adsz ja, hogy van. Adsz nem követ, hogy hívják azt, ami ég. Szenet. Szenet? Mögötted? Ja nem? Jó. Köszi. Szívesen. Ez a nyikorgó fa, ki nem állhatom. Na. Mármint nyikorgó fa, ajtó. Igen, ajtó. A régi jobb volt. Hát egy picit furi. Na várja, addig el is ültetem a szeplingeket, amit dobott a fa, mert mondjuk nem látok a közelbe fát. Csúnya fa, csúnya. Mármint a... nem tudom micsoda. Csúnya. De csúnya. Ott egy creeper. Hol? Hát ott van a dombon. Ott is egy. Meg itt is